Hallod, Kitty? Kitty? Nagy baj van, gyere már ide, hallod? Nézd már, mi van. Hát 2 ünnep között beértem magam szabadságra, és erre mi történik? Nem azt, hogy nem elengednek. A főnök elengedett a 2 ünnep között. Mi az, hogy jó fej? Én értem, de ez nem jó fejségből. Direkt, hogy tudta, hogy így akkor utálni fognak a többiek. Én direkt beírtam, hogy utána fikázhassam, meg hogy lázonghassak, erre elenged. Hát ebből mekkora botrány lesz. Hát mindenki engem fog utálni. Hát mi lesz a következő? Hát én leszek az év dolgozója? Normális vagy? Hát eddig mi volt a véleményünk az év dolgozójáról? Te is nagyon jól tudod. Hát mi fogok én kapni itt a hátam mögött, ha év dolgozója leszek, te jó Isten? Még azt kell, hogy valami fizetési prémiumot is adjon. Hát megölnek. Elátkoznak. Hát múltkor ezért is, hogy elátkoztuk, tudod, Mariant. Hát akkor én mit fogok kapni? Jézusom, ezt meg kell, hogy oldj. Ez direkt csinálta. Direkt kibaszott velem, nézd meg. Istenem, hát hogyan? És akkor én most hogy fogom majd mondani, hogy akkor az én dolgozóját hogy szidom, ha én leszek az? Istenem, jó, kibaszott velem a főnök direkt. Tudta, ez egy csapda, Kitty. Egy csapda.